Sziasztok, Zeke vagyok, az EBUBIU Kft. Tulajdonosa és alapítója. Megmondom őszintén, hogy nagyon sok videó van mögöttem, és egyszerűen nem tudom beleszuszakolni a történetemet 2-3 percbe. Már megpróbáltam mindent, megpróbáltam leírni, megtanulni, felmondani, belebakiztam, és rájöttem, hogy ez nekem nem megy. Én őszintén szeretném önmagamat adni, és elmondani a történetemet, mert azt gondolom, hogy nekem van egy jó történetem, ami 11 évvel ezelőttre nyúlik vissza, amikor az 1 éves kisfiammal voltam otthon, és azt éreztem, hogy szeretnék valamit kreatívkodni. Nekem német tanári végzettségem volt egyébként, de kreatív dolgot szerettem volna csinálni, és abból pénzt keresni. És kitaláltam, hogy újszülött fejpántokat fogok készíteni, mert nem tudtam varni, de azért kézzel valamennyire tudtam varni, és arra gondoltam, hogy azt éppen meg tudom varni, és ilyen kis cukiságokat tudnék csinálni, és külföldön fogom majd árulni, külföldi kézműves oldalakra fogok regisztrálni, kihasználva a nyelvtudásomat, és azért gondolkoztam külföldön, mert úgy gondoltam, hogy ott azért több, magasabb áron el tudom adni őket. És az egyetlen dolog, amiben belefektettem, az egy fényképezőgép volt, emlékszem 50 000 forintért vettem egy használt fényképezőgépet, hogy le tudjam fotózni a termékeket. És ennél többet, még pár ezer forintot fektettem bele az anyagokba. És emlékszem, hogy volt tehát tényleg egy vízióm, hogy én majd brandet fogok építeni, lesz egy saját márkám, és én annyira akartam ezt. És volt olyan, hogy 11 évvel ezelőtt, amikor még nem volt autóm, és emlékszem, hogy esett a hó, szakadt a hó télen, nagyon hideg volt. És elhívtam anyukámat, hogy jöjjön oda 7 óra 50-re hozzánk, hogy vigyázzon a kisfiamra, hogy én biciklivel el tudjak menni a rövidáruboltba, és tekertem a hidegbe, hogy tudjak venni 60 centi fejpánnak valót, amiből tudok készíteni 2 újszülött fejpántot. És egyre több fejpántot készítettem, és töltöttem fel őket, és hát az ismerőseim azt mondták, hogy hát nem hittek bennem igazából, kicsit hülyének néztek, hogy mit kínlódok én itt, majd biztos New Yorkból fognak fejpántot venni hajdúböszörményi készítőtől. De én igen, azt mondtam, hogy de igen, higgyétek el, hogy fognak, és én hiszek benne. És fél évig töltöttem fel a termékeket, készítettem nagy lelkesedéssel ezeket a kis fejpántokat, és fél év után hajnali 2-kor ilyen pénzcsörrenő hang volt a telefonom, hangot adott ki a telefonom, és megtörtént az első vásárlás. Amerikából vásároltak tőlem. És én újongtam, felkeltettem a férjemet, és mondtam, hogy valami elindult, igen, nem hiába csinálom ezeket. És tudtam, hogy jó lesz, és onnantól kezdve egyre többet vásároltak tőlem, és aztán bővítettem a palettát, újszülött ruhákat kezdtünk el, egy varrónővel elkezdtem együtt dolgozni, akkor még egyéni vállalkozó voltam, újszülött ruhákat is kezdtünk el készíteni, aztán kismama ruhákat. A jelenlegi profilunk az a kismama ruhák, fotózási látvány kismama ruhák, így mondanám, és igazából addig forgattam vissza a nyereséget, hogy már most van egy saját varrodám. Még annyit elmondanék, hogy a kezdetek azok a lakásunknak a pincéjéből indultak, és ott a pincébe volt, ott kreatívkodtam, ott adtam fel a csomagokat, és én mindig elképzeltem, hogy nekem majd lesz egy varrodám, és 5 varrónőm lesz. Nem tudtam, hogy fogom megcsinálni, de ez volt a képzeletem, ez volt a vízióm, hogy nekem lesz egy gyönyörű, nagy, tágas varrodám. Minden nap elképzeltem, hogy én oda belépek, és ott lesznek a varrónők, és varják nekem a ruhákat, amiket én megálmodok. Pedig nincsen semmi ilyesmi végzettségem, nincs ruhatervezői végzettségem. És most 11 év után elértem oda, hogy van egy 440 négyzetméteres belvárosi saját tulajdonú, nagyon fényes varrodám, 7 varrónőm, nem is 5, hanem 7 varrónőm van, akik teljes munkaidőben dolgoznak nekem, de a csapatban 12-en vagyunk az asszisztenciával együtt. És a világ 6 kontinensének 55 országából vásárolnak tőlünk ruhákat,
És én ezt az egészet szerintem a hitemnek köszönhetem, mert egy ilyen hirdetésre még eddig egy fillért sem költöttem, és semmilyen ismerettségem sem volt, és nincsen. A legjobb reklám, én azt gondolom, hogy a szájhagyomány útján terjedő reklám, és mivel nagyon sok visszatérő vevőm van, ők viszik a hírt a social médiába, és mindenhol imádják a termékeinket, és én azt gondolom, hogy a titok az, hogy minden este, 11 éve, minden este úgy fekszem le, hogy mikor lesz már reggel, és mikor folytathatom, és minden reggel úgy kelek fel, hogy imádom, amit csinálok. Köszönöm, hogy meghallgattatok. Sziasztok!